jellemzően 45 éves kor fölött ajánlott. Lehetnek persze kivételek, ami miatt mondjuk valaki korábban is egy potenciális jelölt lehet egy ilyen műtétre. Akkor szoktuk ajánlani ezt a fajta műtétet, amikor már a páciensnek több távolságra is problémája van. Távolilátás is gondot okoz, és a közellátás is gondot okoz, tehát mondjuk kell neki távollátó, közellátó szemüveg is. Lehet persze természetesen kivétel, fontos, hogy egy alkalmassági vizsgálaton az egyedi igényeket fölmérjük. Én azt gondolom, hogy a legideálisabb páciensek azok, akiknek távoli és közeli szemüvegre is szükségük van. A 45 éves kor az pedig azért fontos kritérium, mert ebben a korban már törvényszerű, hogy a közélilátás azért az már gyengül, és ebben a korban már szemüveg nélkül igazából nem tudja az emberek 99%-a élni az életét. Ha más nem, közeli szemüvegre mindenképpen szükség van ebben a korban.